kint volt, és levágta a, jó, fogalmazunk úgy, hogy a gyöpös gazt. Szóval, most kijövünk a kertbe, ahol is a mini ördögfajzat, itt, bezony, ez a példány, itt, kin járt. Jössz, baba? Kijössz te is? Úgy, ügyesen. Úgy csúszál le. Manó, csúszikáljál le. De ne fejjel előre, fenékkel előre. Gyere. Lábikó, hoppá, ez az. Na gyere. Mehetünk. Szóval a Mark levágta a gyöpös gazt, én összegerebjéztem. Igen. Azt hiszem egyértelmű, hogy mi történt itt. Szerintem tök egyértelműen szandában sétál a történés. Manó, mit csinálsz? Jaj, ez egy csiguci. Hagyd a csigust. Nem, csigust békén hagyjuk. Csigucit kidobjuk a kertből, hogy tudjon menni tovább. Na gyere. Szóval, így néz ki most. Az összegerebjézett, kupacban hagyott, levágott gyöp. Igen. Az érdemes megnézni, hogy szerintem szállított is valamennyit.